Figyeljetek, srácok! Ez a videó egy kicsit furcsa lesz, és nem teljesen olyan lesz, mint az eddigi videók! Ugyanis el kell döntenünk, hogy egy IKEA-s bútor nevéről van szó, vagy pedig egy death metal banda nevéről. Amúgy várnám tőletek, hogy ki a legnagyobb IKEA expert, vagy a legnagyobb death metal banda rajongó, úgyhogy várnám tőletek a komment szekcióba, hogy ti hányat fogtok eltalálni, ugyanis egyszerűnek tűnik, de nem az. Ugyebár az IKEA az egy svéd áruházlánc, aki nem ismerné, lényegében annyi az egésznek a lényege, hogy vannak bútorok, és azokat te szerelheted otthon össze, viszont annyira svéd, hogy van ott svéd húsgolyó, svéd kaja, svéd minden, PewDiePie is, de a bútorok neve is teljesen svéd. Úgyhogy ne hobozzunk tovább, vágjunk bele, én pedig rápöccintek egy tuttira, mert azért az is kell a menőséghez. Na, 20 darab lesz, az első pedig az, az Absu. Hogy mondod ezt ki? Absu. Abzsu. Minek tűnik ez így? Először kimondod Abzsu. Szerintem ez egy bútor. És ez egy... a banda neve? Hát ez nagyon gáz. Az Absu az egy mitológiai okkult metal banda. Wow! Kraft! Jó, ez tuti egy metal banda. Hát Minecraft, hát ezt tudnom kell. Ott van, kérem szépen, ott van! Hát egyértelmű, ez nem is volt svéd hangzású. Oké. Vicsjö! Mi ez a név? Vicsjö! Amúgy, Vicsjö! Mi? Ez nekem nagyon svédes. Ez tuti egy IKEA-s cucc. Bizony, ez egy ilyen, tudjátok, egy ilyen tárolós cucc. Hogy kell ezt kiejteni? Kérlek, segíts nekem, Google. Egy ki nekem, kérlek. Vicsjö. Vitkö! Jó, hát srácok, ez nem fog menni. Menjünk tovább. Azt mondja, aker cokke! Cocke! Aker koche! Aker koche! Az aker koche! Aker koche! Az ak... Pont, hát kedvenc együttesem. Az aker koche! Az aker koche! Aker cokke! Hát ez olyan zenét játszik, bizony, az Aker Koche az egyik legismertebb sátánista és szexuális zenéik vannak. Köszönjük szépen, ennyi elég volt. Klubbo. Ez annyira hülyé hangzik, hogy ez majdhogy nem biztos vagyok benne, hogy ez valami IKEA-s bútornak lesz a neve. Méghozzá szerintem valami... Egy első hallása szerintem ez egy IKEA-s bútor, valamilyen lámpabúra. Egy asztal. Elég messze van a lámpabúrától, de egy ilyen kis, picike kis asztalocska. Oké. Besting! Ez tuti death metal. És megmondom, hogy miért death metal. Azért death metal, srácok, mert van neki egy ilyen bestiális hangzása. Ha én death metal bandát csinálnék, akkor tuti, hogy az lenne, hogy besting. Besting, ez egy jó death metal banda. Azt az eget neki. Azt ez mi? Először azt hittem, hogy ez valami nagyon érdekes asztal, de aztán elolvastam, és igazából ez egy ilyen konyhai... Minek hívják azt a... Fogantyú, köszönöm szépen, fogantyú. Boholmen! Na ez tuti death metal banda! Elnézést, Schulz. Ráteszem a tuti juice-omat. Ez egy death metal banda. Nem! Ez mi? Ez egy izia... Jelent ez valamit? Azt hittem... Hey, má! Miért kerek ilyen neveket adni? Ne má! Na! Oké! Okay. Einherje! Ein... Szavankét, vagy mi az? Betűnként haladjunk. Einherje! Einherjer! Hát ez... Ennek az Enheyernek amúgy nagyon gyenge hangzásol egy death metal bandához képest. És metal banda, érted? Érted? Egy metal banda! Egy metal banda, egy viking metal banda! Anyám! Öregem! Amúgy nem is hallottam életemben ezekről a bandákról, mondjuk lehet, hogy nem vagyok nagy death metal rajongó. Grundal! Grundal, ezt megmondom nektek, ez egy asztal az IKEA-ba. Asztalnak nem asztal, de az IKEA-ban van, ez egy valószínűleg valami akasztó. Ja nem, mi az? Papírtörlőket teszel rá, vagy valami ilyesmi. Drukö!
Mi? Ez hogy kell kiejteni? Olvassad már föl nekem, fordító. Várj, azt mondja, hogy orosz. Drádeka. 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 Oké, akkor ez biztos, hogy egy death metal banda. Ez bizony egy death metal banda, méghozzá ukrajnai metal banda, kérem szépen mindenkit. Mondjuk ebben nagyon sokat segített amúgy a Google fordító. Na. Hogy hangzik? Amúgy, hogyha torokból mondod, akkor ezeknek az ikás butoroknak a neveivel lehet, hogy megidézel egy föld alatti démont. Nem tudom, egy ikás butornak ez nagyon erőteljes név. Death metal bandához viszont nagyon kevés. Ez a fajta a. Nem tudom, ez milyen betű? Aki tudja, az írja már meg, mert én még ilyet nem is látom, hogy van egy ilyen kis sisakja az a betűnek. De legyen ikás! Mert elég is védesnek. Úgy van, kérem szépen, ez egy sütő, ráadásul, ha minden igaz, akkor apáméknak hasonló van. Nort. Nort, na ez egy egyszerű, ezt ki lehet mondani. Magyar ismer, két T van benne, na jó, nem ettől lesz magyar. De szerintem Nort, ez biztos, hogy nem egy death metal banda, hát ez olyan, érted, vagy hát Nort. Hát, fene se tudja amúgy, ez nehéz, nem egyszerű emberek, Nort. Mi az, amit így meghallasz, hogy hú, elmegyünk egy jó kis Nord koncert. Oké, ezzel engem meggyőzte magamat. Úgy van, kérem szépen, ez egy death metal banda. Doom metal, azt az eget neki. Sam spelt. Ez minthogyha ikább. Minthogyha mikor gyalogoltunk volna az ikába Gyöngyivel, ott hallottam volna ilyet. Sam spelt. Lehet, hogy ezek nagyon régi ikás butorok. Én elhiszem, hogy ez egy ikás butornak a neve. Ez annyira gáz lenne egy death metal banda névnek. Azt lehet, hogy most végig sétörtnek azok a Sam Spelt rajongók. Úgy van, kérem szépen, ez egy szoba dekoráció, ez egy... De miért? Egy szarvas! És miért Sam Spelt a neve? Egyáltalán jelent az valamit? Skogebi! Milyen ilyen hangzása van? Skogebi! Death metal banda. Ez, srácok, de... Akarom mondani, ez a castingos kanapé. Skogebi, a három üléses ilyen, milyen kanapé. Öcsém, azt ez a Skogebi? Miért gondoltam, hogy ez egy death metal banda amúgy? Most, hogy így látom, hogy mi ez amúgy, egyértelmű, hogy ez egy kanapé. Ez a castingos kanapé a híres filmekből. Művészfilmekből. Én nem tudom, egy olyat se láttam még. Batain! Ezt olyan jó hörgősen lehet ordítani. Batain! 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 Jó, ez death metal banda. Meg is mondom nektek, hogy miért. Azért, mert ez, hogy Batain! Lehet egy ilyen kicsit olyan... Lehet ezt ilyen üvöltve mondani, olyan keményen. Tudjátok, metal arcok, azok... Mindig nagyon mélyen beszélnek, és nagyon komoly emberek, és folyjon a vér. Még az ikás butorok, az még Vatain. Az, annak meg túl erős hangzás van, ráadásul egyáltalán nem tűrik svédnek. Mondtam a vérről, mondom, a metal arcoknál mindig kell a hosszú haj, hosszú szakál, alkoholba fulladva metal, és folyjon a vér. Gusztustalanul néz ki amúgy. Bár bocsánat, aki szereti, szíve, lelke rajta. Lack! Hát a Lackót ismerem! Lacikám, hát a Lackó az biztos, hogy egy ikás cucc. Mondom, ez még szerintem mindig lehet kapni, sőt, szerintem mi is vettünk már egy kis Lackot. Kis Lacikám! Sargeist! Hú, ez nagyon rosszul hangzik magyarul. Sargeist! Ez is olyan, mint egy ikás bútornak a neve, de ha hörögve mondom... Várjál, megpróbálom hörögve mondani. Sargeist! Elmegyünk egy jó Sargeist koncertre! Nem, ez ikás, ez tutika. Nem, mert egy állat metal bandának a neve. Német. Adde! Adele! Adde! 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 Na ez is biztos, hogy ikás. Mondom, szék. Szegény Choringer szék, érted? Egy ilyen nevet kap, hogy Adde! Lehet azért lett ez a neve, mert magyarul gondolták, és Adde! Addel! Add már el! Take! Take! Ez úgy hangzik, mint valami japán vagy ilyen ázsiai. Takke! Takke! Ez egy metal banda. Ez tuti be, ez metal banda. Úgy van. Norvég black metal banda és ködöt jelent. Takke! Szóval megtudtuk, hogy a norvégul a köd az takke! Köd! Amúgy ez esküszöm egészen korrekt a csávót. Most az, hogy jön ki valami zöld turha ott a száján, az a haja. Utolsó. Bon. Von.
Hát ez nagyon németesen hangzik, nem? Hogy valamit ilyen, ilyen a nevekbe szokott ez lenni a németbe. Fogalmas, hogy soha életemben nem beszéltem németül. Vagy von, az egy death metal bandának szerintem roppantul kellemetlenné. Von. Nem, ez tudja, hogy ez egy IKEA. Ez egy metal bandának a neve. Ráadásul egy nagyon felkapott metal bandának a neve Amerikában. Hát figyeljetek! Végül is 13-at eltaláltuk a 20-ból. Odalent linkelem nektek az oldalnak a nevét, és méreckedjetek meg ti is! Igaz, hogy ugyanezek lesznek, de nézzétek meg, vagy írjátok meg kommentbe, hogy ti hányat tudtatok eltalálni. Hogyha tetszett ez a videó, akkor csapassatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel, és a leírásban meglelőtek a menőzsét, ahogy tudtokat. Továbbá a könyveimet is ott tudjátok beszerezni. Köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok!